Az elmúlt napokban rendeltem pár horgászcuccot a Temúról, egy-két pergetőcsalit és egy halszámlálót. Ezeket bontom ki ebben a videóban, úgyhogy ha érdekel, akkor tarts velem. Kezdeném egy ilyen 8 darabos műcsali szettel, ami 8 darab kis minóv csalit tartalmaz, ezek 50 mm-esek. Ahogy látom, megvan mindegyik, úgyhogy nézzük a többi csalit. Ez állítólag egy kicsit mélyebben járó, ilyen sneci formájú zöld-sárga csali. Itt pedig a halszámláló, amit sokkal olcsóbban lehetett megkapni, mint hogyha Magyarországon vásároltam volna meg. Teljesen jól működik, nincsen semmi probléma vele, tökéletesen teszi a dolgát, remélem, hogy sokáig bírni fogja. Itt van még pár darab műcsali, amit rendeltem, ezeket is nézzük meg. Van egy bodorka utánzat, balinos csali, van egy ilyen felszíni popper, egyébként nagyon jól néz ki, és van 3 darab ilyen gumibéka, szintén balira. Most egyesével át is nézném a csalikat. Itt van először is a bodorka utánzat, egyébként szépen megmunkált csalikról van szó. Egy-két kis karcolás van rajta a szállítás következtében, de ezt el tudom nézni. A horgai egész jók, jónak tűnnek, jó hegyesek, nincsen velük probléma. Jöjjön a következő sneci forma, ez egy kicsit mélyebben jár, egy 1-1,5 méterre tippelek. Hogyha a balinok kicsit mélyebben vannak, szerintem ez is nagyon jó választás lehet. Ez nagyon szépen meg van munkálva egyébként, karcolásokat sem láttam rajta, és ennek is nagyon jó minőségű, sötét szürke horgai vannak. És jöhet a sokak által látott kis popper, YouTube videókban lehetett látni, a hátsó rész ott pörög, és a vízfelszínen úszik, de az elején meg van egy ilyen kis popper rész. A horgai egyébként élesnek tűnnek, hegyesnek tűnnek pontosabban, majd ő is ki lesz próbálva. No, akkor nézzük ezeket a kis minócsalikat. Ezek vízfelszín közelébe járnak. Nekik is egyébként nagyon jó minőségű horgai vannak, ahogy én elnéztem, bár nem vagyok egy szakember. 8 féle szín van ugye, egy-két karcolás ezeken is van, de nincs velük probléma, nem voltak eltörve, tökéletesen megérkeztek. És egyébként ezt is elmondanám, hogy ez a videó nincsen szponzorálva, csak az én véleményem van benne, itt a szeme ennek a fejének kicsit félre van ragasztva, de mondjuk remélem halakat nem fogja érdekelni. Van egy fekete is. Ő is jó horgokkal van szerelve, azt meg is néztem mindegyiknél. Van egy ilyen, ez kicsit átlátszó, be lehet látni a belsejébe. Nagyon megbízhatónak tűnik, bár majd ki is fogom próbálni remélhetőleg, ha sikerül eljutnom pecázni. És akkor jönnének is a békák, a kis gumibékáim. 3 darabot vettem ezekből, ezek úsznak a víz felszínén, puha gumianyagból készültek, ezek is nagyon jó minőségű horgokkal vannak szerelve. Ha a víz alatt megnyomjuk, akkor kimegy belőle a levegő, és süllyedővé válik. Ők is megérkeztek biztonságban, nem volt leszakadva, eltörve, akármi. Mindegyik jó állapotban van. De jut eszembe, ezt a piros fejűt véletlenül kihagytam, de ugyanilyen jó állapotban van, mint a többiek. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, nekem egyenlőre tesztelnek ezek a termékek, nyilván még nem voltak kipróbálva. Ha tetszett a videó, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel, csak a szokásos. Görbüljön!